Igen, mert a Gabi, ha már úton volt, mondom, vagy visszafordulnak, vagy nem, de éreztem, hogy jönnek a lovaim. Mennyit trappoltatok, anya? A biztos, hogy lehetetlen. Hát de ezek előbb mentek ki, mint ti. Hát a lányaim. Jó. Úgy, megy a szépen. Megyünk a gyökre. Néha egy ilyen, tudod, ez a... Figyelj, mert itt szokott bestoppolni. Nagy homok föl, überkele. Marcika, vagy Markaz, Stolen. És Shiny? Na. Tehát Markaz, Stolen, Shiny, átmegy a túloldal. Gabikám, ez van, Pista bácsi állítok, majd kijön a napokba. Nem ez a nagy meleg, nem. Na. Na mindegy. Reméljük nem lesz baj. Ja, nekünk minket megvisel a hőguta. Nem, hogy őt, nem? Most mi gondolkodol, hogy tartozok neked is, vagy mire gondolsz? Elég furcsán számogatott a fejedbe. Add össze, mire visszajövök. Há? Puszillak. Nem, de tudtam, hogy a miénk hirtelen, csak ugye a... Úgy láttam, hogy a kettő előbb ment ki. A Murushengi és a... Mondd a nevét. Murushengi Pirike. Azért hirtelen, hogy egy szürke jött, mondom, ez nem is a miénk. De tudom, hogy a Markaz, persze, nem vagyok hülye. Csak nem azokat vártam, hanem a másik kettőt. Jó, van. Haladunk. Norbinak, lányomnak a harmadik latja. Ugye, Shinyka itt van. Lucit nem láttuk, ugye az a kora reggelivel ment ki. Nyomjuk, nyomjuk. Ez van. Na most mentek be Piriék. Jó van, akkor nem sok eltérés volt. Tehát Murushengi és Piri a pályába. És itt a három a pályába. Dankánk megkapta tegnap az oltást, és este hívott is. Na mondom, ez már nem jön ma. Hát így is lett. Dankánk mínusz. Jövő héten viszont megy nyaralni. Most nem Isten őriző, hogy bántsam. De mikor van valami, amikor dolgoz? Igen, ami a nyaralás, ott általában, de mondom, nem őt bántom. Csak így mondom, hogy összessége van. Akkor buli van, ott mindenki tip-top. Buli után érdekes, akkor van, hogy fejem fáj, szarul vagyok, nem tudok. Érdekes. Bulira ott mindig élet. Tehát a munkából elmennek tip-toppul az emberek, és egyéb más tényező... nem mondom. Extra hosszan. Igen, tehát nem itt sérülnek le, vagy nem itt történne. Ezt akarom ebből így valahogy kimakogni már. Igen, érdekes módon. Ha buli van, ott én alig hallok embert, hogy jaj, fáj a fejem, nem megyek el, vagy rosszul vagyok, vagy nem tudom. Ott mindig van tip-top. Buli után meg nem tip-top, amikor majd dolgozni kell, ugye másnap, vagy mondjuk a szombaton buliznak, akkor a harmadnap, akkor meg rosszul vannak emberek. Érdekes. Érdekes. Tehát ez mind arra van, azt tudom csak ebben makogni, mert makogok most. Mert megbántani is akarok senkit, mert tudom, oltást kapott. Én hál' Istennek jó voltam, az Árdika nem volt jó utána. Csak nem az, amikor buli lesz, vagy nyaralás, arra tip-toppak az emberek a munkából, ugye elmenve. Nem az, hogy nyek nekik, meg nem tudom, és lemondják az utat, mert a munka helyemen kikészültem idegileg, lelkileg, testileg, fizikailag, mindenhogy. Nem. Üdén mennek nyaralni. Üdén frissen, kipihenve. Ott viszont megint elfáradnak, baszod. A üdülésben, nyaralásban elfáradnak. És hullán jönnek majd, ha jönnek, ha csak nem kaptak el valami kort, majd esetleg dolgozni. Esküszöm, így van. Tehát innen a munkahelyről üdén mennek, akár reptére, akár autóba, hogy leutaznak valahova. Tip-toppul, nevetve, frissen. Nyaralásból jönnek, legatyásodva, lefogyva,
fizikailag lerobbanva jönnének dolgozni, jönnek vagy jönnének. Érdekes, ugye? Most ezt jól átfejtettem, de ez valóban így van. Így van. Még egyszer elmondom, nem érdekel, ha bennem van, én mondom, tudom, hogy már 26-szor. Tehát a munkahelyről frissen, üdén, hurrá, megyünk nyaralni, és mindenki ilyen arcot vág, ilyen az arcuk. Hurrá, megyünk nyaralni, jaj, de jó, pihenünk. És így jönnek vissza. Jaj, ez nagyon sok volt ez a hely. Nem is tudom, hogy fogom kibírni ezt. És jönnek energiát pótolni, illetve felszedni a munkahelyre. És akkor majd jön következő hétvége, amikor jön a diszkó, meg egyéb ilyen bulik, és innen megint rengeteg energiát gyűjtve a munkahelyről, frissen mennek a buliba, és a buliból mi történik megint? Megint hullák a buli után. Fáj a fejem, szedik a gyógyszereket, hull a részegen esetleg, nem tudom, és jönnek, vagy megint nem jönnek a munkahelyre, hogy megint energiát gyűjtsenek. Na, ezt egy jó kis okfejtésem. Gyere egy kicsit! Gyere! Hagyd menjen! Tempót neki! Na, elmondtam a melót már reggel. Hagyd menjenek! Hogy? Nagyon jó. Jó! Tehát ezt jó megmondtam, jó elmondtam, és esküszöm, senkit nem akarok ebbe bántani, Isten őriz, nem. Én a tényeket mondom, ez valóban így megy ez a dolog, és ez a körforgás. Itt kipihenve, frissen elmennek bulira, kétnapos, háromnapos nyaralás, és hullán jönnek vissza. Tök hullán mindenki, jaj, alig állnak a lábukon, és eljönnek ide, fizetésért, pénzért, ugye? Pénzért eljönnek, hogy kipihenjék magukat, újra erőt gyűjtsenek a következő leépülős bulira. Na, ennyi.